Sorry, Charlie Murphy, I was having too much fun. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing and in my head. Nem mondod, hogy már az első körben elesik. Jó bemutatkozás volt, mi? Leért a rám, térfésőt. Mi? Leért a térfésőt. Az le. Vagy a gumit basztam el, vagy ott kurvára nagyot fektettem elsőre, és lehet, hogy ott ilyen, hú mondom, basszak, ezt mennyire lehet dönteni. A formához megint doboztam. Nincs úszok. Gázkarom. Ez szikrálok szerintem. Szépen szikrálok. Ez mindjárt. Végkör vége. Nem belefékeztél, vagy ilyesmi? Mit? Nem belefékeztél? Nem ért le a cipő? Nem. Kurvára kitettem a lábam. Azt éreztem, hogy bazzeg, mondom, hogy ennyire lehet fektetni. Mondom, vagy kicsúszott a hátsó kerék, vagy én beírtottam. Mert ott van egy olyan nyom, amikor így belemélyed a betonba. És utána van egy csúszás. Én szerintem leraktam, hogy nem, ott úgy éreztem, hogy nem mondom, ezt kurvára lehet fektetni. Csak nem első körbe. Hát utána csak ilyen 50%-ot nem is vertem utána. Ez bármeddig lehet. Mindegy, majd átnézem. Eljövök. Kormány egyenes. Majd végül is gyorsan nem mentem. Érte láttad? Szerintem igen. Meg hát első körben nem elbaszom nagyon. Mondtam, hogy melegít a gumot. Hát nem, úgy éreztem, hogy kurvára lehet Az a dönteni. negyedik kanyarban. Azt én is értem. Mi? Hát elesem. Azt nem láttam, csak hogy ezért. Csúsztam. Szikrázok. Még csak akkor laktunk ide a fényképezőkkel. Tényleg? Az meg legalább vártam volna. Az első katt. Hát minden esetre köszönöm. Tehát eddig fektetted.